énekeljük ezt a kört. Siess nyilván vegyet rakni, hazamegyünk tüzet rakni, estére vacsorára már kossikot főzni. Siess nyilván vegyet rakni, hazamegyünk tüzet rakni, estére vacsorára már kossikot főzni. Cságákúnál már forre, náporre, náporre, gáborre, gáborre, és aztán lányokánál jajjon, nagyon ügyesek voltatok, nagy csoportosok, köszönjük szépen nektek, Bobónéniknek, Danuska néninek, gyerekeknek ezt a szép kis műsort, köszönjük szépen, és most szerintem körbe fogjuk majd járni az ünnepi asztalunkat, és meg fogjuk nézni először, hogy milyen sok-sok finomságot készítettek ilyenkor Márton napján a néni, meg a bácsi, és utána meg is kóstoljuk igaziból, jó?